Itt ülünk egy kocsiban Bánk Attilával, a Magyar Vidék és Polgári Párt elnökével. Mi történt az utóbbi 10 évben? FKGP-nek voltál a frakcióvezetője. Hát inkább szerintem az utóbbi 6 évben maradjunk, mert 2002 a vége a kisgazdapárt az akkori sorozatos támadások után gyakorlatilag megsemmisítették. Ilyen politikai formációban szerint az nem jelenti azt, hogy azok az emberek, tömegek erre a pártra szavaztak, eltűntek volna a magyar politikai közéletből. Az csapódó szavazók egészen addig, ameddig a saját politikai érdekképviseletüket nem találják meg. Az elmúlt időszakban megnövekedett az érdeklődés, sokan rengetegen kerestek minket, csináljatok már valamit, legyen már egy összefogás, és van olyan erő, politikai erő, mely ezt képviselni is tudja. Hát, ezt próbáljuk meg, és ennek az egyik állomására utazunk.